József Attila temetése. Nem hívlak már. Jól tetted így, Attila. Kamasz szemed és fonnyad bajuszod, hadd pihenjen örökre itt a lila domboldalon. S szétroncsolt, lecsukott szemvogarad, ne nézze többé fájón, mint járnak úri fogatok locsuk úton, s a pernye, hogy esőz a gyáron. S miként lesz mindig másé az öröm? Mert különös nép lakozik e tájon, a kisbírónak előre köszön, s kéz Dáridon urát, hogy felköszöntse, míg lőre borba fúl az ősközöny. Hiába volt a versek vérözönnye, testednek jobb már, hogyha így rohad. Ekkornál nem durvább a föld göröngye, és nem keményebb a tehervonat vaskereke Babics Mihály szívénél. Mert görcs, balond görcs lett a gondolat vakvárosunkban, mely reszketve él még, de új vezér felé görbed a háta. Vagy dunyháj alatt kushad, míg éjfél után az őrület csapatja járja, s felvérelt hitvány fokosos bitangok garázdálkodnak szerte szét. S a gyáva polgár lapul. Fú, a tárriadót undornak, félelemnek, közönynek. Becsapott, hogy ne sírj a kiadót. Azt mondta tőled, kétszer annyi könyvet adott el, mint amennyit eladott. És mikor rájöttél, nem tudtad a könnyet elfolytani, mert nem volt olvasód, nem kellettél. Álirodalom kellett, buta regények és szemét darabok kellettek nálunk, amíg a lehellett lassan kifogyott idődből. S a póz, a drága, a csibészes, mint mi gyermek voltál, leholt. És agyonkénozott fejemben az őrület vert taját. S bútoros szobák közt csavarogtál a havi 40-ért,